Kis László szövetségkapitány szerint a 4-es, 5-ös és a 6-os pályát érdemes figyelni, Gerasztolveri, Lukács ellen és Szekeres Dorina között tölthető a bajnoki cím. Az országos rekord 29.01, olimpiai szintig nincsen, hiszen nem olimpiai szám a női 50 méteres hátúszás. A 4-es pályán vezet Gerasztolveri, de nem sok az előnye, a 3-as pályán nagyon közel van hozzá Jósára, aki megszoríthatja. Kettőjük között dőlhet el a bajnoki cím, a benyúlás döntött Gerasztolveri lett a bajnok, Jósára és Szekeres Dorina